most beszélünk a Magda Goebbelsről és a szionizmus. Van egy rövid története, ahol Magda Goebbels és mondjuk a cionista mozgalommal együttműködött, mondhatjuk. Az egy érdekesség. Magda Goebbels fiatal korában kapcsolatba került a cionista mozgalommal. Szóval ez a cionista mozgalom, aki a 19. háború, 19. században már kezdett a zsidók mint egy nemzetet látni, illetve mi egy nemzet vagyunk, nem csak egy vallás, és mint egy nemzet nekünk kell is egy állam és egy szervezet, és úgy viselkedünk, mint egy nemzet, szóval izraeli államot is akarunk létrehozni. Szóval, szerelmi viszonyt folytatott egy jómódú zsidó fiúval Berlinben, a jól ismert ukrán cionistával, Haim Arloszoroffal, aki később a zsidó állam megteremtésének egyik legfontosabb alakja lett és politikus is. Magda állítólag még a cionista ifjúsági szervezet jelvényét is viselte. Szóval amikor vele együtt volt mondjuk a 20-as években, amikor Magda Berlinben a középiskolába járt, mondjuk 15-16-17 évesen Berlinben. Ez a tény különösen éles ellentétben áll majdani szerepével a harmadik birodalomban, azt nem kell elmondani. Haim Arloszorov családja a Kisinyjovi pogromok után, szóval voltak Oroszországban már kemény zsidó elleni pogromok, és sok zsidó már az első világháború után menekült Németországba. Erről ír például is Hans Frank, a generálgouvernement első embere, ő is ír a saját emlékeiben im Angesicht des Galgens, és ő is ott ír, hogy ő is mint egyetemista 1919-ben, amíg rögtön az első világháború után segítette a menekültek, sok zsidó menekült jött Németországba akkor. És létezik egy bizonyítatlan elmélet, miszerint Magda egészen 1930-ig tartotta a kapcsolatot Haimmel. Szóval, ahogy tudjuk, hogy utána már feleségül ment ehhez a Kanthoz, ezek a nagyipároshoz, és később, amikor József Goebbelshez ment, még mindig kapcsolatot, illetve leveleztek, illetve levelezték együtt, és Haim egy 1933-as levelében azt írta, hogy meglepte Magda eseményeinek fordulata. Szóval Haim csodálkozott, hogy ő mint egykori cionista, idézőjelben most József Goebbelshez ment férjhez. 1933. június 16-án, mindössze 2 nappal azután, hogy visszatért a németországi tárgyalásokról, Haim Arloszorov, szóval Németországban meggyilkoltak Tel Avivban. Lövés ölte meg, miközben feleségevel, Simával sétált a Tel Avivi tengerparton. Az egyik elmélet szerint a merényletet, szóval volt egy merénylet, a nácik rendelték el. Ez nem bizonyított, de az egy lehetőség, mert József Goebbels féltékeny volt hogy Magda Goebbels egyfajta a nagy szerelme állítólag ez a Haim Arloszorov volt, és még mindig, ott voltak levelek, szerelmi levelek, nem tudjuk, és József Goebbels, mivel féltékeny volt, azért akart annak véget venni, és elrendelte a gyilkolás. Az egy nem bizonyított tény. A zsidó média azt is találgatja, illetve az izraeli média,
hogy politikai merenlétről, vagy személyes indítékű gyilkosság, vagy az egy intern, mondjuk a zsidó állam belüli dolog volt, vagy az, ahogy mondtam, ez a féltékeny tragédia. Ja, erről a rövid mondjuk a sztori, fiatal Magda és a szionizmus. Ja, és utána jött a kapcsolat Günther Kant, illetve Kant. Jó, ennek a szerelmi sztori, a Haim Arloszorov vége lett 1920-ban, mindenképpen, mert akkor találkozott Günther Quandt-tal, ez a nagy iparos. Hogy történt? 1920-ban, miközben vonattal utazott vissza az iskolában, ahol tudjuk, hogy Berlinben iskolában járt, találkozott Günther Quandt-tal a vonaton. Egy nála kétszer idősebb gazdag német iparmagnással, azt úgy elképzelni, hogy ültek ott a vonaton, és ott szembe ült a bácsi. Ja, a gazdag bácsi, és a fiatal, akkor 19 éves lány. Günther Quandt a régi módon közelítette meg Magdát, szóval volt ilyen galant, elegáns, elég régi módi, konzervatív férfi, tudott, hogy kell a nőkkel bánni. Valószínűleg nem egy fiatal, vonzó férfival való kapcsolatról volt szó, mint az előző kapcsolat a zsidó Haimmal, ahol inkább ez a klasszikus szerelem volt. A Quandt család továbbra a mai napig Németország leggazdagabb családjai közé tartozik, és jelentős érdekeltségekkel rendelkezik számos nagy vállalatban. A Quandt tulajdonában lévő és irányított vállalatok egyike a jól ismert bajor autógyártó, a BMW. Ja, a BMW, Bayerische Motorwerke, szóval a BMW az még az övé volt. De nem csak a BMW, voltak más nagy vállalatok. A vállalat felét ma a kormány, a másik felét a Quandt család még mindig birtokolja, akik évek óta részvényesek a BMW-ben. A tulajdon rész megoszlása a következő 29% Stefan Quandt, és 21% a testvére Susanne Klatten. Ja, szóval a Quandt család. Quandt, mint egy klasszikus munkamániás, elhanyagolta Magdát, azt tudjuk, sokat dolgozott, és jelentős iparmágnásként egyszerűen nem volt ideje a feleségére. Magda sokkal fiatalabb volt, azért úgynevezett, hogy volt neki is más lehetősége, élénk, szép, extrovertált nőről van szó, és mit történt? Magda viszonyok voltak. Konkrétan így zajlott. 1927. októberében a házaspár 2 hónapos látogatásra utazott az Egyesült Államokba, hogy üzleti tárgyalásokat folytassanak a Philadelphia Light Electric Storage Battery Company vállalattal. 1929-ben Quandt felfedezte, hogy Magda, szóval 2 évvel később, de valószínűleg akkor kezdődött, viszont folytat, ezért külön váltak. Majd még ugyanabban az évben el is váltak 1929-ben. A válás feltételei meglehetősen kedvezőek voltak Magda számára. Szóval itt van az egyik teória, hogy a Quandt, nekem sok pénzem van, és én ilyen, legyen neki a felé, és semmi gond. De van egy másik teória, hogy azért Magda a kezébe kerültek Quandt régi szerelmes levelei. És ezek a szerelmi levelesek, akik kínosak voltak, nem tudom, mit a Quandt ott írt, hogy ilyen elég izolészelben problémás dolgokat, és nem akart, hogy az a nagy közönség előtt kerüljen, ami ott ő leírta,
és ja, nem akart, hogy az a nyilvánosságra került, szóval zsarolta, a Magda Goebbels zsarolta Quantot, hogy jó, adja nekem jó feltételeket, kész. Után már csak egy évvel később, 1930-ban találkozott József Goebbels-szel, aki úgy mondják rögtön elbűvölte. József Goebbels nem volt egy jóképű férfi. Alacsony volt probléma a lábaival, de neki volt kisugárzása, voltak azok a szemei, és ez is egy, nem mondom, hogy tipikus, de az egy nem ritka eset, hogy a nők azért nem mennek csak azoktól a nagy jóképű hollywoodi férfihoz, de ha van valakinek kisugárzása, egy bizonyos, hogy az is elég lehet. És Goebbels volt egy ilyen típus. Szóval ő azt mondja, hogy amikor egy politikai eseményeken hallotta beszélni először Goebbels a Magda, akkor lenyűgözte karizmája is tekintette. Ő ott állt és lesz, ezt a férfit akarom. És minden áron akarta megismerni vele, és azt mondta, hogy nem volt könnyű, akkor jelentkezett munkához a Goebbelshez, és Goebbels már vezette Berlinben a náci pártot, úgy az volt a feladat, hogy Berlinben a náci pártot felépítsen, mert a náci párt Berlinben még viszonylag gyenge lábon állt, mert a Berlinben hagyományosan kommunisták erőt voltak. És ő volt, illetve József Goebbels köszönhetően, hogy sikerült a náci pártot nagyobbítani és népszerűbbé tenni. Rövid időn belül, mondjuk akkor is személyesen megismerkedtek. 1930-ban ugyanabban az évben csatlakozott Magda Goebbels a Nemzeti Szocialista Német Munkáspárthoz, NSDAP. Önkéntesként segítette a berlini pártiroda munkában, szóval így került József Goebbelshez, mint egyfajta asszisztens titkárnője. Ekkor került közvetlen kapcsolatba József Goebbels-szel, akinek személyisége és retorikája, hogy mondtam, lenyűgözte. Goebbels hamarosan bizalmasává és szeretőjével tette őt. Szóval Goebbels azért szép nő, azt nem akarta kihagyni. És a Goebbels volt egy probléma, hogy neki volt egy viszonya egy félig zsidó nővel ebben az időben, ami azt már nem tudott folytatni. De hamarosan szoros kapcsolatot alakított ki Adolf Hitlerrel is, és erre Goebbels is féltékeny volt. Ja, mondhatjuk, hogy itt egyfajta háromszög kialakult. A Goebbels naplók 1931 elején tanúskodnak erről, mennyire intenzívé vált a kapcsolat. Magda lakása rövidesen a náci vezetők találkozó helye lett. Itt rendszeresen megfordult Adolf Hitler is, aki Berlinben tartózkodva gyakran kereste fel szűk körű társaságait. Így Magda természetes módon férje révén ismerkedett meg vele személyesen. A pontos első találkozási dátuma nem ismert, de 1930 végére, 31 elejére tehető. Ja, nem sokkal később, 1931. december 19-én, szóval kicsit a karácsony előtt Magda és József Goebbels összeházasodtak. A szertartáson Adolf Hitler maga volt a tanú, illetve a nász nagy, mondhatjuk. Ez a gesztus nyilvánosan is jelezte, hogy Magda immár a Führer közvetlen körének tagja. Később a 6 gyermekes Goebbels család a német mintacsalád jelképévé vált. Magda pedig a birodalmi anya szerepében szolgálta a propagandát. Magda Goebbels nem közvetlenül, hanem József Goebbels révén került Hitler közelében, mondhatjuk. A berlini pártmunka, a Goebbels-szel való kapcsolatot, majd a közös otthonukból kialakuló társasági szalon természetes módon tette lehetővé a találkozás Hitlerrel. Az esküvőn Hitler tanúi szerepe pedig